sötét felhő az égen. Egy magányos csillag van az égen. Az a csillag ott, a magyar népképe. Kit idegen népek vettek középre. Nagy a világ, és testvérünk nincs benne. Nincsen, aki bajainkban részt venne. De hogy testvér a magyarhoz a világ? Ellensége minden ember, amit lát. Ha a magyar is elhagyja a magyart, nem lesz akkor olyan, aki beletart. Úgy eltűnik, mint az égről a csillag. Ha a sötét felhők reáborulnak. Fölszékelj! Föl! Közös az ellenségünk! Ti nektek is az árt, aki mi nékünk. Az vert hasra titeket, aki minket. Együtt törjük szét a közös bilincset. Mert végtére szabadokká kell lennünk. Hadd legyen az egész világ ellenünk. Bennünket az még kétségbe ne ejtsen, hisz velünk van az igazság és az Isten. Mutassuk meg! A magyar nem olyasmi, mint a gyertya, amit el lehet oltani. A magyarnak élnie kell örökké, és nem szabad rabnak lennie többé. Fölszékelj! Nézz szembe az ellenséggel! Ki néz vele szembe, ha nem a székely? Hisz a székely ősapja volt Attila, kit úgy hittak, hogy az Isten ostora. Hiába Bécs, hiába van gazságod, küldheted ránk a rácot, a horvátot. Állami fog. Állami fog magyarban. Élni fogunk. Élni fogunk. Szabadon. Köszönjük nézőinket a Verstábor idei zárógáláján. A műsort vezeti Török Laura, valamint Borbély Levente. Idén is Csíkcsomortán adott otthont a 11. székelyföldi Varga Sándor Verstábornak. 200 évvel ezelőtt született irodalmunk egyik legkiemelkedőbb alakja, Petőfi Sándor, akinek több mint 60 nyelvre fordították le a költeményeit. Az idei tábor keretein belül az ő költeményeivel foglalkoztunk, a motto a szabadságszerelem volt. Érdekesség, hogy egy Edgar Allan Poe-ról írt angol tanulmányban Petőfit olyan írókhoz hasonlították, mint Homérosz, Aeschylus vagy Dante. Mindez Kosztolányi Dezső is említi egy a Nyugatban megjelent írásában. Kedves közönségünk, most színpadra szólítom az első két versmondót. Elsőként Borbély Leventét hallhatják, aki Székesfehérvárról érkezett. Őt követi Brenner Bíborka pápáról. Első esküm. Fiúval lék még. Iskolás fiú. 15 éves. És az iskolázás rám nézve nyűg volt. Nagy, nehéz nyűg, amely rajtam napestig szomorúan csörömpölt, és még álmaimból is fölriasztott. Lerázni vágytam egy nyűgöt magamról. Lerázni vágytam bármi áron azt. Már akkor úgy szerettelek, olyan világfölgyújtó szenvedélye, mint most szeretlek, te drága, szent szabadság. Gondolkodám a mód felől, miként szakíthatnám le magamról a bilincset. Színészek jöttek, és elhatározzám közéjük állni, és elmenni vélük, ha bár a földhöz ragadt nyomor mindkét kezével átölelne is. Ha bár apámnak átkas anyámnak könnyűi lesznek utitársaim, csak hogy szabad, hogy független legyek. És elmentem volna. Ám de megtudál lázadó szándékomat tanítom, és az indulásnak napján elfogott sráncsuká szobámnak ajtaját. Sírás, könyörgés, lárma,
mint hiába. Nem az fájt már, hogy nem leszek színész. De hogy maradni kényszerítenek. A kényszerítés égett lelkemen, mint a görög tűz. Oldhatatlanul. Itt tettem első esküvésemet. Nagy és szentes, mit mondék börtönömben, hogy életemnek egy fő célja lesz. És ez a zsarnokság ellen küzdeni. És ez eskü most is oly szent előttem, mint volt az első pillanatban, és verjen meg engem a hatalmas Isten. Verjen akár a túlvilágon is, ha valaha az esküt elfelejtem. Fekszem, hanyatt a föld sötét zöld szőnyegén, és merengve nézem a sötét kékeket. Szár rám aranyos, ezüstös csillagfény, és koszor ugyanánt övezi fejemet. Megfürözték lelkem a sugár azonban, lemosott magáról minden földi szennyet, s most újjászületve a magas barakban, s keresi a mennyet. Alszik az egész föld, mély és csendes álma. Egyetlen halk dongás érinti fülemet. Tán mellém valami kis bogárka száll? Vagy távoli folyam harsogása lehet? Vagy még távoliabb felhők mennydörgése, mely míg hozzám ér, így parányivá törpül? Vagy lelkemnek himnusz éneklése? Le a csillagkörből. Szállj lelkem! Ó, szállj az égi testek között, és pillancs keresztül rejtelmet fátyolál, melyet az Istenség titkos újja szokott. Bölcsességből lett, vagy csak szeszélyből talál? Nézd meg, lelkem, mi van ott a csillagokon, és nézd meg, mi vagyon a csillagok felett. Azután röpülj le hozzám gyors szárnyadon. Hadd beszéljek vele. Add kérdjem, mit láttál? Van-e ott is élet? S ha van, így gyötrelmes, így bús, mint a földi? Áll-e az a kemény, szigorú ítélet, amely jutalmat oszt és bosszúját tölti? De mi közöm ehhez? Egyet szeretnék én, csak egyet megtudni. Arról hoz hírt nekem, vannak-e ott szívek? És a szívek mélyé? Lángolja a szerelem. Ha ott is szeretnék, úgy vágyok oda, s hogy feljussak, forrón imádkozni fogok. De ha a szerelem föl nem kísér oda, úgy Isten hozzá, ragyogó csillag. Úgy szebb a föld minden búvánata mellett, s enyészem el, ha a sírba fognak tenni. A szerelem mindent pótol, s a szerelmet nem pótol sem. Az imént szereplő versmondók után Haszon család következik, aki népdalokat fog énekelni. Ezután Mihalovics Veronikától hallunk a Felhők ciklusból egy összeállítást. Őt követi Kosztyuf Anné Kárpátaljáról. Csillagok, csillagok, szépen ragyogjatok. A szegény legénynek útat mutassatok. Mutassatok utat a szegény legénynek. Nem találja házát a szeretőjének. Istenem, Istenem, édes jó Istenem, mikor lesz én nékem szép szabad életem? Akkor lesz én nékem szép szabad életem, mikor a babámat kedvemre ülelem.
Egy gyönge kis madár hozzám kezd eljárni. Virágos kertemben fészket kezd el rakni. Azt a sok irigyim észbe kezdi fogni. Madárka a fészkét abba kezdi hagyni. Csiripló madárka bánatim hordója. Pendítsd meg nyelvedet, pendítsd meg nyelvedet gyönyörű nótámra. Hadd sűrű bánatim felpanaszolását. Dalold el lelkemnek a felvívulását. Megyen már a hajnal csillag lefelé, az én édes galambom most megyen hazafelé. Lábán van a csizmája, lagos száru kis csizma, rásütött a hajnal csillag sugára. Amerre még édes rózsám kívánom, hogy előtted a réti is piros rózsává váljon. Az öt fű is előtted édes almát teremjen, a te szíved soha el ne feledjen. Az öt fű is előtted édes almát teremjen, a te szíved holtig el ne feledjen. A bánat egy nagy óceán. Összeállítás a felhőciklus verseiből. Ki fogja vajon megfejteni a rejtélyt? Az emberiségnek könnyei. Lemoshatnák el az emberiségnek szemét. Gyertyám homályosan lobog. Magam vagyok. Sétálok fős alászobámban, szájomban füstölő pipámban. Múltam jelen és lengnek körülem. Sétálok, sétálok, és szemlélem a füst árnyékát a falon. És a barátságról gondolkodom. Barátaim, megölelének. Szívökhez nyomták szívemet. Bennem mi boldog volt a lélek. Később tudám meg, miért öleltenek. Azt tapogatták, míg öleltek, hol van legfájóbb része a kepelnek, hogy gyilkukat majd odadüfték. És odadüfték. Ki fogja vajon megfejteni a rejtét? Az emberiségnek könnyei lemoshatnák-e az emberiségnek szennyét? Fejemben éj van. Éjnek éjjele. És az éj kísértetekkel van tele. Fejemben egymást szűlik a gondolatok, és egymást tépik szét, mint a vadállatok. Lázzal derül szívem megvére formán, boszorkányos kében a bűvös víz. Gyúlt képzetem, mint meteor, fut át a világon, és magával visz. Laktársam a kétségbeesés, szomszédom a megőrülés. Ki fogja vajon megfejteni a rejtélyt? Az emberiségnek könnyei lemoshatnák le az emberiségnek szennyét. Szerelem, te óriási lány, ki a világot gyújtod ránk, aztán ellobbansz, tán egy perc alatt, és örök sötétség, és hideg hamvad marad. Fönséges éj. Az égen tündökölve bonyolva nagy hőn, és a kis esti csillag. Fönséges éj. A harmad csillog a gyebb bársonyán, bokor sátrában zeng a csalogány. Fönséges éj. Az ifjú mostannak szeretője után. És most megy gyilkolni a zsivány. Fönséges éj. Ki fogja vajon megfejteni a rejtét? Az emberiségnek könnyei. Lemoshatnák-e az emberiségnek szennyét? Nem süllyed az emberiség. Ilyen gonosz van a rég. Ilyen gonosz már a kezdet óta. Hisz különben nem kellett volna százféle mesét, eget, isteneket, pokolt és ördögöket gondolni ki, hogy zabolásztassék. A bánat
egy nagy óceán. És az öröm az óceán kis gyöngye. Talán mire fölhozom, össze is töröm. Karácsonykor. Én hozzám is benézett a karácsony. Tehát csak azért, hogy búsorcát is lássam. És rajta egy pár reszkető könyvt. Menj el karácsony! Menj el sietve! Hiszen családok ünnepnapja vagy te. És én magam egyes egyedül vagyok. Meleg szobám a gondolattól elhűl. Miként a jég csak függ a házereszről, úgy függ szívemből az a gondolat. Hely, velem így volt. Nem így néha napján. Ez ünnep sokszor bevígan virrat rám, apám, anyám és testvérem között. Ó, aki együtt látta egy családot, nem mindennapi boldogságot látott. Mi boldogok valánk, mert jók valánk. Ember szerettünk és Istent imádtunk. Akármikor jött a szegény, mi nálunk vigasztalást és kenyeret kapott. Mi lett a díj? Rövid jólét múltával, hosszú nagy ínség, tenger, melyen által majd a halálnak révéhez jutunk. De a szegénység én nekem nem fájna. A jó családom régi lombos fája úgy állna még, mint áll a hajdalán. Vész jött a fára, mely a szétszakadta. Egyik át keletre, a másik nyugatra, és éjszakra a törzs, az öreg szülők. Lelkem szülőim, édes jó testvérem, ha én azt a kort újólag megérem, hol mind a négyünk egy asztalhoz ül. Eredj reménység, menj, maradj magadnak! Oly kedves vagy, hogy hinnem kell szavadnak. Ám bár tudom, hogy mindig csak hazudsz. Isten veled, te szép családi élet. Ki van rám mondva a kemény ítélet, hogy vágyam űzzön és ne érjen el. Nem nap vagyok én, föld és hold körében. Mint vészt jelentő üstökös az égen. Magányos pár. Búsan. Petőfi Sándor versei nagyon közel állnak a népköltészethez. Számos verse él népdal szövegként a Kárpát-medence egész területén a lehető legkülönbözőbb pontokban. A Kolozsvár melletti Szék községben is éneklik a Hegyen ülök című versének két verszakát.
Közönségünk. Bizonyára észrevették, hogy csak a versek címe hangzik el. Ennek oka, hogy a tábor témáját ihlető költő Petőfi Sándor írta az összes elhangzó verset. Most következő versmondunk a vajdasági Oláléka, utána Szabó Gergő jött a színpadra Székesfehérvárról. Az országgyűléshez. Sokat beszéltek. Szépet is beszéltem. De ebből a hon még nem él meg. Mert nincs rendében eljárásotok. Ti a dolgok végébe kaptatok, s így tevétek már régóta mindig. Látják, kik a múltat végig tekintik. Kiképzel olyan templomépítőt, ki a tornyot csinálja meg elő. És azt a levegőbe tolja, hogy ott fönn maradjon, míg majd valahogy alája rakja szépen a falat, s levesleg végül jön az alak. Ti vagytok ilyen mesteremberek. Ezért ad a hon nektek kenyeret, ezért fizet szívének vérivel. Jobbat tesz, aki semmit sem mivel. Időt, erőt eltékozoltok, s ha sükert mutattok is fel néha-néha, olyan az, mintha engemet a szomjúság bánt, s adnak víz helyett ételt. És talán még éppen olyan ételt, amitől a szomjúságom csak jobban éget. Ha ez siker, ha ez jó tétemény, elmémet a bölcsőben hagytam én. Hiába minden szép és jó beszéd, hogyha meg nem fogjátok az elejét, ha a kezdetnél el nem kezditek. Sajtószabadságot szerezzetek. Sajtószabadságot csak ezt ide. Ez oly nagy, oly mindenható ige a nemzetben, mint az Isten legyenje, amellyel egy mindenséget teremte. S hol ez nincs meg, bár másképp mindenek eláradó bőségben termene, s az utolsó szölve és a pór zsebéből aranyat marokkal szór, azon nemzetnek még sincs semmije. Azon nemzetnek koldus a neve. S hol ez megvan, bár rongyban jár a nép, nyomorg, tengődik mindenféleképp, azon nemzet gazdag végtelenül, mert a jövendőt vigye örökül.
haladni vágyunk. De haladhatunk? Én Istenem, milyen bolygók vagyunk! Lábunk szabad, de szemünk bekötve. Hová megyünk? Meglássátok gödörbe. Szemünk bekötve, fogva szellemünk, az égbe szállnánk, s nem röpülhetünk. A szellem rag, s a ronda légbe fúj, mely dögrészes már önön át kitúl. A szellem rag, és mint a hitván kutyát, a ház végére láncba szoríták, s láncát harapva tördeli fogát, amellyel védeni tudná a hazát. A szellem rag, s mi fönntartjuk nyakunkat, szabad nemzetnek csúfoljuk magunkat. Szolgák vagyunk. Rabszolgáknál szolgálnak. Megvetésére. Kerek világnak. Világosságot. Sötét a bánya. De ég meg bennem mégsem. Sötét az éj, de ég meg benned csillag. Sötét az emberke bele, s nincs benne mégs, nincs benne csillag, csak egy kis hamvadó sugársam. Nyomorú ész, ki fénynek hirdeted magad. Vezess, ha fény vagy. Vezess csak egy lépésnyire. Nem kérlek én, hogy átvilágítsa más világnak fátyolán a szentedő. Nem kérdem én, hogy mi leszek. Csak azt mondd meg, hogy mi vagyok. És miért vagyok. Magáért születik az ember? Mert már magában egy világ. Vagy ő csak egy gyűrűje az óriási láncnak, melynek neve emberiség. Éljünk-e önömünknek? Vagy sírjunk a síróvilágban? Hány volt, ki más szívéből a vér kiszívta saját javára? És nem lett büntetés. És hány volt, ki más javáért a vért kiontá saját szívéből? És nem lehet jutalni. De mindegy. Aki áldozatnak odaadja életét, ezt nem díjért teszi. De hogy használjon társadalom. És használ-e vagy sem? A kérdések kérdése ez. És nem a lenni vagy nem lenni. Használ-e a világnak, aki érte föláldozá magát? Eljön-e a kor, amelyet gátolnak a rosszak, és amelyre a jók törekednek, az általános boldogság kor? És tulajdonképpen mi a boldogság? Hisz minden ember ezt másban legyen. Vagy senki sem találta még meg. Talán amit mi boldogságnak nevezünk, a millió érdek. Mint az egyes sugára csak egy új napnak, mely még a láthatáron túl van, de egykor feljött. Bár volna így, bár volna célja a világnak, bár emelkednék a világ folyvást egy cél felé, amíg elég utóbb elérni. De hát, ha úgy vagyunk, mint a fa, mely virágzik, és elvirít. Mint a hullám, mely dagad, aztán lesimul. Mint a kő, melyet fölhajítnak, aztán lehull. Mint a vándor, aki hegyre mászik, s a tetőt elérte, ismét leballag. És ez így tart mindörökkel. Föl és alá. Föl és alá. Írtóztató. Írtóztató.
Kit még meg nem szállott a gondolat? Nem fázott a soha. Nem tudja még mi a hideg. E gondolathoz képest meleg napsugár a kígyó. Mert keverünkön jégcsapdan át vérfagyalon végigcsúszik. Aztán nekünk letekerődzik. És tortunkba folytja a lélegzetet. A következőkben Petőfi Sándor, a virágnak megtiltani nem lehet, és ha férfi vagy légy férfi című verseit adják elő a tábornakók közösen. A moldvai magyarság mindig is mostoha körülmények között őrizte kultúráját. Sokszínű közösségi táncaikból mutatnak be hármat a táborcsinálók. Név és sorrend szerint Serény Magyaros, Verkezes, valamint a Kecskés, amiben a táborozók is csatlakoznak hozzájuk. Végezetül a Misztrál együttes és a táborozók közös előadásában hallható a Jegygyűrű című költemény. A világnak megtiltani nem lehet, hogy megnyíljék, hogy jön a szép kitelet. Kitelet a jány, virág a szellem, kiteletre bírítani kénytelen. Kedves babám, megláttalak, szeretlek. Szeretője lettem én szép lelkednek. Szép lelkednek, mely mosolyog szelíden, szemeidnek bűvös bájos tükrében. Titkos kérdés keletkezik szívemben. Más szeretsz egy gyöngyvilágon, vagy engem? Egymást tűzi bennem a két gondolat, mint ősszel a felhő a napsugarat. Jaj, ha tudnám, hogy másnak más csókjára, tündérorcát tejben iszó rúzsának. Bújdosolja lennék a nagy világnak, vagy odadnám magamat a halálig. Ragyog reám boldogságom csinálok. Legyen életem bújs éjszakát. Szeressen szívemben a halálát, hogy az Isten áldja meg a lelkedet. Ha férfi vagy, légy férfi! S ne hitván gyönge bán, mint kény és kedv szerint lök a sors idén odán. Félénkebb a sors, csak csahol. A bátraktól szalad, kik szembe szállanak vele. Azért ne hagyd magad! Ha férfi vagy, légy férfi! S ne szád hirdesse ezt! Minden démosz tenésznél szebben beszél a te. Építs vagy roncs, mint a vihar. S hallgass, ha művet kész. Mint a vihar, ha megtevé munkáját, elenyész. Ha férfi vagy, légy férfi! Legyed elved, hitel, és ez kimond, ha mindjárt véredden fizeted. Százszorta inkább éltedet tagad meg, mint magad. Hadd vesszen el az élet, ha a becsület marad. Ha férfi vagy, légy férfi! Függetlenségedet a nagyvilág kincséért áruban elrezd. Vesd meg, kik egy jobb alapért eladják magukat. Koldusbot és függetlenség. Ez légyen jelszavad. Ha férfi vagy, légy férfi! Erős, bátor, szilárd. Akkor hidd, hogy sem ember, sem sors könnyen nem állt. Légy gyöngyfa, mint a felvétel kiképes dönteni. De méltóságos derekát meg nem görbítheti. Thank you.
Kedves közönségünk, a gála végéhez értünk. A táborozók, a táborcsinálók, illetve a magam, illetve a mi nevünkben szeretném megköszönni önöknek, hogy velünk töltötték a mai estét, illetve hogy megtiszteltek bennünket figyelmükkel. Most pedig szeretném felhívni Mihály Magdolnát a színpadra, hogy mondja el záró gondolatait. Mindig nagyon készülünk a egész 10 nap alatt, de erre a utolsó estére, és izgatottan várjuk, hogy vajon a falukból hányan érkeznek hozzánk, úgyhogy nagyon hálásak vagyunk, köszönjük szépen. És mindig meglepődöm, amikor itt az utolsó estéhez elérkezünk, hogy hova lett ez a 10 nap, mint egy pillanat elrepült a hosszú hetek, hosszú hónapok előkészítő munkája után, egyszer csak
itt vagyunk az első napon is, ma meg már itt tizedik napon énekeljük a dalokat, mondjuk a verseket, és hát ez a zárógála. Ez a 10 nap valóban mint egy pillanat úgy repült el, de azért ez a 10 nap tele volt, ugye, csodálatos élményekkel. Bejártuk, megnéztük Petőfi Sándor utolsó 2 napját, voltunk a csodálatos bögözi templomban, felküzdöttük magunkat a torjai büdös barlangba, megmerítkeztünk a misztikus Csiszárfürdő medencéiben. Történelmet tanultunk rendhagyó módon Deáki Andrástól, énekeltünk és imádkoztunk a Csíksomlyói kegytemplomban, a Misztrállal és Dékány Árpád Szixtusz atyával. Tehát csodálatos 10 nap volt, hát nem beszélve a házi gáláról, ahol mi ámulva hallgattunk titeket. Én köszönöm nektek, kedves fiatalok, hogy ti szeretitek a verseket, és nem csak szeretitek, hanem tanuljátok azokat, forgatjátok, olvasgatjátok, és hát szavaló versenyeknek járnak, hiszen ugye onnan kerültek ide hozzánk, hogy kerülnek a fiatalok mindig. Azt kívánom nektek, és azt kérem tőletek, hogyha majd elmentek az egyetemekre, egyetemre, főiskolákra, akkor ezt soha ne felejtsétek el, hogy nektek közöttök van a költészethez, az irodalomhoz, a versekhez. Ne akarjatok beolvadni az átlagba. Legyetek büszkék arra, hogy ti verseket tudtok és tanultok, és a színes kis egyéniségetekhez hozzátartozik a vers, az irodalom. A verstábor küldetése, tudjuk, a híd magyar és magyar között. Ti most ezen a hídon, hát elindultatok, új barátokra lehetetek, új kapcsolatokat építettetek itt a verstáborban. Én azt szeretném, arra vágyom, és azt kérem tőletek, hogy ezek a barátságok maradjanak meg. Beszéljetek egymással, üzenjetek egymásnak, hogy a social media erre teljesen alkalmas, bárhol is lakunk a világban, tudunk egymásról mindent, ha van akarat és van szándék. És én azt gondolom, hogy az ilyen események is, mint a verstábor, ezek megmutatják nektek, hogy igen, tehát itt a verseken keresztül születnek barátságok, új kapcsolatok. És hát ne felejtsétek el soha itt ezt a kicsiny falut, Csíkcsomortánt és a verstábort. Emlékezzetek mindig ránk, mindannyiunkra. Aztán legyetek jelzéssel felénk, mi történt veletek, mi mindig nagy-nagy szeretettel várjuk a híreket a itt velünk 10 napot eltöltött fiatalok további sorsáról, úgyhogy várjuk a híreket. És hát merítkezzetek Petőfi Sándor haza szeretetéből. A szabadságot ugye őseinktől kaptuk ajándékul, ezért azt gondolom, hogy a mindennapokban tudunk ebből merítkezni, tudunk, meg tudjuk élni ezekből a magyarságunkat. És hát én nagyon hálás vagyok, hogy olyan emberekkel tudom ezt a verstábort már évről évre megszervezni, akik fáradhatatlanul minden évben eljönnek velünk, és mint lámpások vezetgetnek bennünket itt a magyar irodalom, a magyar kultúra ösvényein.